Jó estét kívánok, azonnal kezdődik a Hír 3, néhány cím a tartalomból. Befejeződött a 4 napos iraki háború. Izrael felfüggeszti a béke megállapodás végrehajtását. A mozdonyvezetők nem fogadták el a MÁV új ajánlatát, holnap reggel leáll a vasúti közlekedés. Majdnem összekaptak a fővárosi hajléktalanok a segélyen. Mindenről a Hír 3-ban azonnal kezdjük. Hír 3 a TV3-on fél hétkor. Ma este összeállításunkkal a nemrég eltávozott nagy mulattató, nagy színész Hofi Géza emlékét idézzük. Hofi csak ugyan megismételhetetlen művész volt, nem csak tehetsége miatt, hanem azért is, mert egy egészen új műfajt teremtett. Előtte ugyanis a színész a színházban talált magára, ő viszont színházat teremtett maga köré. Színházat, amelyben ő volt nem csak az előadó, a muzsikus, hanem a szerző is. Eleinte maszkok mögé bújva mutatta meg, hogy valójában kicsoda is, és a publikummal együtt jött rá az évek múlásával, hogy erre semmi szükség. Odüsszeusz, Hofélia, Cuci mind-mind köddé foszlottak, amikor Hofi Géza önmagát adva szólalt meg mindenki nevében. Válogatásunkban ezt a csodálatos pályát igyekszünk végigjárni, régi és újabb felvételekkel a teljesség igénye nélkül. Kezdjük mindjárt egy réges-régi magánszámmal, amellyel Hofi megalapozta országos hírnevét, s amelyben, ki hinné, a fociról esik szó. Mint hallani fogják, a téma azóta sem vesztett semmit aktualitásából, sőt, innen származik az a bizonyos közmondás pénz és foci összefonódásáról. Hát, hölgyeim és uraim! De hogyan is kezdődött a pálya? Erre maga Hofi Géza adott választ Vitrai Tamásnak az 5 szemközt című műsorban. Tessék csak figyelni! 1936. A debreceni évek után a hajdani országos rendezőiroda műsoraiban tapsolhatott a néző Hofinak, aki mint paródista, vagy a népszerű táncdalénekeseket utánozta, vagy a hazánkba tévedt hírességeket, mint amilyen Rhoda Scott is volt. A Magyar Rádió után 1971-ben kapott Hofi először lehetőséget arra, hogy ő búcsúztassa műsorával az óévet. Mi mást is hozhatott volna magával a stúdióba, mint a képernyőn akkoriban nagy sikert aratott sorozat, az Odüsszeusz paródiáját, ami nagyon is a hétköznapokban gyökeredzett. Ezt aztán egy hazai folytatásos film, a Rózsa Sándor sajátos feldolgozása követte. Mindkettő hihetetlen népszerűséget hozott számára, azt hiszem igazán megérdemelten. Ha jól emlékszem, beszéltek ennek. A 70-es évek közönsége elsősorban partnere Kós János oldalán tapsolhatott új kedvencének, aki amellett, hogy nagyszerű komikusnak bizonyult, ritka énekesi képességekről is tanúságot tett. Aztán Hofi művészete tovább érlelődött, egyszerűsödött, legyen szó popparódiáról, békebeli slágerekről vagy magánszámokról, és persze újabb műsorokról. Az alapállás változott, mondta ő maga. Többet látok a múltból, többet értek a múltból, tehát én úgy érzem, jobban szemügyre vehetem a jelent. Pontosabban értem a mát. Nem mellőzhetem a belső biztonságot, de ugyanennyire szükségem van a bizalomra is. És ehhez a dolgokat összefüggéseikben, hadd mondjam nagyképűen, történetileg kell látni. Talán nem túlzás, pályája koronája utolsó műsora volt az Élelembére. Az 1987-es előadás ötletét egy farmernadrág Szabó kirakatának reklámszövege adta. Ott szorít, ahol akarja. Hofi tudta, hogy az élet nem ilyen, és a közönség hit neki, amit az is ékesen bizonyít, hogy műsora több mint 1500 előadást ért meg, ami a maga nemében is színház történeti rekord. Okay, we can go live now to Louisa and get an update on the situation there. So now Mr. Yang Liwei joins that exclusive club of space celebrities. Yes, absolutely. The 38-year-old fighter pilot has now returned to Beijing, where he received a military reception. And even on the flight, on the way over, he was harassed, we hear, by journalists trying to interview him. And he did give his first interview then when he said that he hadn't been that nervous because he'd had so much training for this. But having spent the last 10 years training in secrecy, one wonders how much trouble he'll have getting used to all the journalists. And it sounds very much as though this whole event has captured the imagination of the Chinese people after a rather faltering start.
Yes, well, it has. I mean, in the streets in Beijing, people are very excited indeed now. And if you go to the newsstands, they're all buying up the special editions of the papers which have been put out. They're completely plastered with pictures of Yang Liwei, and they've been put out specially today to mark this event. And a lot of people are just very pleased because they really see it as a sign of the country's emerging power. And a lot of people think that China can't be a superpower without a strong space program, and that this is a sign that China is catching up other countries. And we talked earlier about his now having a political role for his Communist Party masters. How might that manifest itself? Well, it's difficult to say at the moment because since he arrived back in Beijing, we haven't seen him at all, but we are expecting at some point in the next few days to see perhaps a reception with state leaders. And certainly almost all of the important state leaders have spoken to him at one point or another over the past 2 days. So it is a sign that he's definitely being used in a sort of political way. OK, Louisa, thanks very much. This shuttle, the Endeavour, lit up Florida's nighttime sky when it was launched from Kennedy Space Center in the last hour. The crew is delivering a new compartment and robot to the station. All right, returning now to U.S. politics and that Hillary Clinton ad. Remember that one that asked the viewers, imagine a 3 a.m. phone call to the White House. Well, it is widely credited with helping Senator Clinton in the Texas and Ohio primaries just last week. Now, Barack Obama is firing back. Obviously, many of you saw this advertisement of Senator Clinton's with the phone call. You know. Now, let me tell you, if a phone call comes at 3 in the morning, you know what I'm going to do? I'm going to answer it. And then I'm going to answer it, and then I'm going to apply the same judgment that led me to conclude that the war in Iraq was a bad idea when Senator Clinton concluded that the war in Iraq was a good idea, and Senator McCain concluded that the war in Iraq was a good idea. Now, Obama is not the only one taking Clinton to task for those phone call advertisements. CNN's Jeannie Mose has more on a television spot that just keeps on giving. Home to CNN's world headquarters, stunned late Friday night by a tornado, which punched holes in rooftops, blew out windows in high-rise buildings, causing heavy damage in a small, concentrated area of the city. Rusty Dornan has more.